elkezdődött a távhőszolgáltatás hete. A sorozat a Bakony utcai erőmű bejárásával kezdődött. Visszatérően ez a harmadik évünk, hogy megtartjuk a távhőszolgáltatás napját. Ez április 15-éhez kapcsolódik, az nekünk a legalkalmasabb időpont, így az április 20-a volt péntek, amikor is a távhőszolgáltatás napja keretében várjuk az általános iskolásokat, középiskolásokat egy kis játékra, illetve a hét folyamán pedig a Bakony utca, illetve a Királysori telephelyünkön lehetővé tesszük a vezetett bejárást. Mi mindent tudhatnak meg ezeken a bejárásokon az érdeklődők? Itt a Bakony utcában mi minden van? Hány lakásban jut el innen meleg víz, illetve maga a távhő? Itt a Bakony utcában most már 3 kazánunk üzemel és 6 gázmotor. A Királysor kitelepítésének a projektje kapcsán építettük be legutóbb a 2 nagy 20 megawattos kazánt, és most már, hogy nincsen fűtés, most már teljes egészében ők látják el a várost használati melegvízzel, azt jelenti, hogy több mint 18 ezer lakásban a használati melegvizet innen biztosítjuk, de fűtési idényen belül is már ezek a kazánok azok, amelyek többségében termelik a hőt. Tehát a Királysoron már csak akkor indítjuk el a kazánokat, amennyiben nagyon-nagyon hideg van. Ott viszont egy kis történelmi időutazásban vehetnek részt az érdeklődők. Igen, ott láthatnak olyan berendezéseket, amelyek még a 60-as években, vagy még előtte épültek, és akár üzemben is láthatják, illetve láthatták, hogyha olyan időpontban tudtak menni, ugyanis korábban is voltak bejárások, sőt, azt mondom, hogy meg lehet bennünket keresni, nem egyénileg, de hogyha csoportosan szervezett iskolák részére, akkor tudunk máskor is bejárást biztosítani. Miért fontos, hogy a távhőszolgáltatásról megemlékezzünk? A távhőszolgáltatás ez egy egyedi szakma, és az elmúlt időben nagyon sok negatívum tapadt a távhőszolgáltatáshoz. Sokaknak a távhőszolgáltatásról kizárólag a panellakások jutnak eszükbe, a szabályozhatatlan fűtési rendszer, a vagy hideg, vagy meleg lakás. Kétségtelen, hogy ez a távhőszolgáltatásnak a velejárója, és kétségtelen, hogy vannak ilyen rendszerek, de önmagában a távhőszolgáltatás igenis tud pozitív lenni. Az újonnan épült épületekben például már teljesen egyedi a fűtés, és ugyanazt a szintet, sőt magasabb komfortfokozatot és komfortszintet tudunk biztosítani, mint egyedi gázkazánokkal. Az idei sorozat kicsiket, nagyobbakat és idősebbeket is megszólít. Vegyük sorra ezeket a programokat, hogy kinek mivel készültek erre a hétre. Akkor kezdeném visszafele, mert a időrendben haladva a felnőttek számára biztosítjuk a Bakony utca, illetve a Királysori telephelyen a bejárást, ahol megtekinthetik, hogy milyen körülmények között, milyen formában termeljük meg a hőt. Tehát az, ami eljut a lakásokban, a radiátorokban a meleget adja, az itt termelődik, és milyen, hogyan tudjuk ezt előállítani. Ezen kívül a legkisebbeknek egy pályázatot hirdettünk meg, amikor is hulladékból egy meséhez kapcsolódóan, Turbocica történetének harmadik epizódjához kapcsolódóan kellett valami kis díszletet készíteni, vagy valami kis kézműves munkát, illetve a felsősöket, középiskolásokat, tehát az 5-től fölfel, 5-től 12-ig pedig egy akadályversenyre hívunk és várunk pénteken. Mi a tapasztalat egyébként, most már akkor ez a harmadik esztendő, amikor megszerveződnek ezek a programok, mennyien vesznek részt rajtuk, és hogy érzik magukat azok, akik eljönnek ezekre a programokra? Az iskolások részéről talán nagyobb most a részvételi arány, tehát ők úgy tűnik, hogy egy kicsit jobban sikerült őket megmozgatnunk. Rengeteg programjuk van, tehát én is látom a gyermekeimen, hogy tényleg tele vannak programokkal, úgyhogy nem egyszerű dolog még azt mondani, hogy még egy újabb lehetőség, és legyetek szívesek ezzel részt venni. Ezt próbáljuk azzal ellensúlyozni, hogy egyrészt érdekes feladatokat próbálunk összerakni, másrészt pedig olyan díjazást próbálunk mellé rendelni, ami motiválja a gyerekeket. A felnőttek száma az talán az idejében egy kicsit alacsonyabb. A kezdetek kezdetén, amikor ezt meghirdettük, akkor volt egy nagyon nagy hullám, nagyon sokan szerették volna megnézni. Ez érthető is talán, hogy most a lelkesedés, illetve az érdeklődők száma az csökkent. Jövőre? Természetesen szeretnénk távhőszolgáltatás napját, sőt jövőre az mindig emeli az egésznek az értékét, illetve szeretnénk összevonni azzal, hogy jövőre lesz a szép hő 70 éves. Akkor az mindenképpen valami jubileumi ünnepség lesz valószínűleg. Igen, úgy tervezzük, ez még a kezdeti stádiumban van ennek az eltervezése, a kialakítása, de mindenképpen szeretnénk méltó módon megünnepelni. A Bakony utcai erőműben tehetek ma látogatást azok, akik előre regisztráltak a programra. Székesfehérvár összesen van nagyjából 500 darab hőkuszpontunk. Ez azt jelenti,
Mikkel magad a szóval, hogy a központ azt jelenti, hogy hőcserélő, szabályzó szerep, szabályzó elektronika, illetve szabályzó szelepek. És ezzel kerül konvertálásra az itt állított nagy nyomású, nagy hőmérsékletű fűtőközegből így tudjuk levenni egy kis nyomású, kisebb hőmérsékletű vízre a hőt. Tehát így lehet átadni. Akkor ez olyan, mint ami a Selyem utcában is van? Az is egy ilyen... Selyem utcán is, Zárkős is. Igen, nagyszerű. Mivel úgy néz ki a dolog, ha a számokat nézzük, hogy innen elmegy ki mondjuk egy, most éppen, ha megnézzük a kimenő vízhőmérséket, az 74 fokos, 74 fok és 10 bar. Most ebből lesz mondjuk ott az épületen belül melegvízállítás számára mondjuk 70 fokos víz, de már csak 2-3 bar nyomással. És ez a nyomás különbség, ami segít nekünk több hőt beleszuszakolni a rendszerbe. Ez az asszony a Selyem utcában lakik, és a szomszédaival közösen döntött úgy, megnézi miért és hogyan van fűtés, illetve meleg víz a lakásukban. Mint Tóth Ferencné mondja, szinte minden házban van gázkazán, de ezek a méretek, amik itt vannak, meglepőek számára. Szomszéd asszonyaimmal érkeztünk, itt lakunk a Selyem utcában, és mint kérdeztem is az úriembertől, van a házunkban is egy kisebb fajta ilyen kis erőműszerű, és hát ugye ablakból elég sok mindent láttunk, és hát érdekelt bennünket, hogy mégis belül mit látunk. Hogy érezte magát a séta alatt, és mi minden volt az, amire így rácsodálkozott, amit nem gondolt, hogy így lesz, biztosan másként képzelt el? Hát maga a nagyságrend, tehát mert alapjába véve egy családi házba is szinte megtalálhatóak ezek a berendezések, nagyságrendileg sokkal kisebb. 6 darab ilyen gázmotor van a Bakony utcai fűtőerőműben. A gázmotorokat az E.ON működteti. 3 megawatt elektromos áramot, ez neki a csúcs kapacitása. Teljesítményét tekintve akár fél vagy negyed terhelésig is le lehet menni teljesítményben. Maga a gázfogyasztás oldalról pedig olyan 880 köbméter per óra gáz tud elfogyasztani egy ilyen gázmotor. A gázmotorok mellett a tavalyi év végén beépített kazánokat is megnézhették az érdeklődők. A távhőszolgáltatás hete április 19-én a Királysori erőmű bejárásával folytatódik, de a kisgyermekek számára folytatódnak turbócica kalandjai is, mely arra a rejtélyre adja meg a választ, miért 8 kéménye van a Bakony utcai erőműnek. A nagyobb gyerekeket pedig vetélkedő várja a sorozat részeként.